12 ponttal a 125-ből a Peredi Fitness Klub végzett. Gratulálunk, Peredi Fitness Klub! Gyertek előre, Peredi Fitness Klub! Ott vannak hátul valahol. Valaki jöjjön előre a Peredi Fitness Klubtól. Harmadikok lettek. Peredi Fitness Klub! Sokat boroznak. Ügyesek voltatok. Itt van elő az is. Sok főzés. Még maratoni, hogy a három közöttesít együtt legyen. A második helyezett A 106 ponttal végzett, a 125-ből 106 ponttal az Üvegtigris csapata. Tessék előre az Üvegtigriseket! Gyertek ide! Vegyétek át a díjat, Üvegtigris! Gyertek ide! Olgi még nem hív föl? Tisztére, utat ja. De itt tartva! Ide van átnék! Ide nem lőtték! Még egyszer elidétek! Nem lőttem meg! Gratulálunk az Üvegtigrisnek a 106 ponthoz, a 125-ből a második helyezetért. És most az első és nagyon érdekes, hogy csak egy ponttal nyertek, 107 pont a 125-ből, egyel több a Fakanál csorbát. Gratulálom, gyertek előre, vegyétek át a díjat. Gyertek valaki, vegyétek át a díjat. Fakanál csorba az első 107 ponttal, egy ponttal előtt a második helyzet előtt. Gratulálom Fakanál csorbásoknak. Az ajándékot is vegyétek át, fiúk! Vegyétek át az ajándékot is, nagyon jó. Én kétszer előttem Kiváló. Na és most fotózás, igen. Meg a harmadik hely is jöjjön előre. A harmadik helyen a terítés és tállát az Üvegtigris végzett. Ők már itt vannak. Gratulálunk. A második helyen a Peredi Dorosz végzett. Gratulálunk Peredi Dorosznak. Peredi Dorosz, gyertek előre. Gratulálunk. Ügyesek voltatok, szépen tálaltatok. És az első helyen, aki díjat is kap a tálalásért és a terítékért, a Peredi Csemadok. Gratulálunk a Peredi Csemadoknak a tálalásért és a terítékért. Nagyon szép volt, gyertek előre, vegyetek át a díjatokat. Peredi Csemadok. Gyertek előre, Peredi Csemadok. Már jön valaki, kiváló. Köszönjük szépen, romulatást. Vegan, bunda, mint tudjuk. Bunda. Addig miért nem futod meg a világért? Marci vagyok. Jó,
Akkor gyertek a nyugodjál.